Hasonlít a zenéhez, és hasonlít a filmhez egy szobor. Csak mozgással és csak időben lehet leolvasni. Ezzel szemben egy kép, és ennek nagyon örülök, hogy ez a kép itt van a szobrom mögött, Sipos Gaudi Tündének a munkája, ami egy rajz. Legalább olyan nagyvonalú vagy nagyléptékű, mint az én szobrom, de ugyanakkor, ha megnézem a művésznek a születési évét, akkor ez a gyerekeim és az unokáim között van korban. Tehát generációk tudnak találkozni, generációknak a kifejezési formája, ugye itt is egy repetícióról, egy ismétlődésről van szó. Minden napnak megvan a maga sajátossága, majdnem mint egy új lenyomat. Az, ami nap mint nap az életünkben is lezajlik. Van egy azonosság, és mindig van egy megújulás, és mindig van egy visszatérés. Szóval igazából ez adja meg a gerincét az életünknek és a munkásságunknak is. Na most itt ez a kiállítás arra hivatott, hogy azt a párhuzamot, vagy azt a tükröződést, vagy azt a tudatalatti azonosulást, ami az erdélyi kortárs művészek és a magyarországi kortárs művészek munkáiban megvan, ez valahogy fölmutassa, éreztesse, megsejtesse. Transmisszió címmel a Magyar Művészeti Akadémia és az Erdélyi Művészeti Központ közös szervezésében különleges művészeti tárlat nyílt Sepsiszentgyörgyön, mely az akadémiai tagság és az erdélyi magyar képzőművészek közötti szakmai párbeszédet helyezi középpontba, ezzel is hangsúlyozva a magyar kultúra egységét. Ezek a munkák, illetve az őket alkotók, körülbelül 50%-ban nagyon otthonosak Erdélyben, illetve részben innen származtak el és tértek vissza, vagy egy ilyen kettős életet élnek manapság már. És emiatt ez, hát mondhatni, hogy legalábbis egy generáción belül nagyjából ismertek voltak egymás számára. Ugye magamról beszélve, éppen tegnap gondoltam át, hogy jövőre lesz 50 éve, hogy Erdélyt megismertem alaposabban, és elkezdődött egy hosszú utazási sorozat, ami rengeteg szakmai kapcsolatot is hozott olyanokkal, akik itt történetesen itt vannak a kiállításon is, és azóta is a legnehezebb időkben is kitartottak, és itt maradtak. A Magyar Művészeti Akadémia megpróbálja kifejezni azt a meggyőződését, hogy a képzőművészet az egész Kárpát-medencé belül egy egységes egész. Teljes jogon és teljes értékben ezek a művek, ezek megállnak egymás mellett, egymás segítve, és technikájukban és kifejezésmódjukban és gondolatvilágukban egy egységes egészet mutatnak. Egy gondolatiságról beszélhetünk, formailag is hasonlóak a dolgok. Talán közel kell menni és el kell olvasni az évszámot, hogy rájöjjünk, hogy ezt igazából kikészített. Ez lehet, hogy jó értelembe is vehessük, hogy azért próbáltak a fiatalok is az akadémia tagoknak a színvonalára felnőni ezzel az egy-egy munkával, amit itt kiállítottak. Az, hogy Kuti Botond képe, az pont egy bukta kép mellé kerül, azt hiszem, hogy abszolút nem is gondoltam. Viszont
mégis úgy alakult a kiállításban, hogy ezek nagyon jól megférnek egymással, sőt, erősítik is egymást, de mégis valahol, talán itt a térben kiderül, hogy rokon színekkel dolgoznak, hogy van a temperamentumban valami hasonló, ahogyan a műhöz viszonyulnak. A kiállításon 49 művész alkotásait tekinthetik meg a látogatók. A Magyar Művészeti Akadémia alkotói mellett alkalom nyílt számos fiatal erdélyi képzőművész bemutatkozására is. A Párbeszéd így kiterjedt a regionalitás kérdésein túl a nemzedéki sajátosságokra is. Itt ezen az én képemen a naturának bizonyos elemei láthatók, tehát egyfelől ugye a borostyán, másfelől pedig a zongora billentyűzet egy ilyen hídszerű, ilyen ívre feszített szokatlan helyzetben. A hídszerűség, vagy ez az íves forma, ez lényegesen dinamikusabb, mintha a billentyűzetet a maga eredeti síkjában látnánk. Egy csomó zenei asszociációt is lehetővé tesz a zongorának a billentyűzetét, a belső szerkezetét, ezt a kép megidézi, felidézi, és egyik alkotó eleme annak a áramlásnak, annak a sokféle elemnek, ami itt látható. A kedvenc anyagom a fa. Ugye a fa az egy meleg, kedves, organikus anyag, és hogy én ezt a kedves anyagot, ezt a szép harmóniát néha bizony elég brutálisan láncfűrésszel, meg furóval szétroncsolom. Tehát sebzett fákról van itten szó. Sebek, amelyek nagy kérdőjel, hogy fognak hegedni, be fognak gyógyulni, vagy örökön vérzőek maradnak. Egyfajta ráutalás arra, hogy azért a legjobb, hogyha az ember azon van, hogy a sebeket begyógyítsa magán és a környezetén. Egyszerre idézhet meg egy kereket, egy forgó, a létkerék, de ugyanakkor a Tibetben megjelenő mandalák, mint világképek, egybe templom ősképe. Ugyanakkor meg emlékeztet azokra a keleti parkokban, kertekben elhelyezett meditációs pontokra, ahol amelyek önmagukban szépek, de egy funkcionális tárgyak, ahol le lehet ülni azért, hogy magunkba elmélyedjünk. Tehát itt most nincs jelen Csoma Sándor, mint szobor, ahogy ezer egy emléket állítottak neki, mint tudósnak, hanem sokkal inkább ezt a belső szellemi terének a megidézése történik meg. Nem a fizikai térről, hanem egy szellemi elvontabb minőségről beszélünk, és Csoma Sándorról is, mint ilyen minőségről emlékezünk meg vele. Ami az én munkámat illeti, az is egy közel 20 évvel ezelőtti csíksomlyói zarándokúthoz kapcsolódik, illetve hát annak a pillanatnyi ötletnek, illetve rácsodálkozásnak a rendkívül alacsony belső terű emeleti szobában, ahol még ráadásul egy hát ilyen székely esztergált csillár is függött, és alulról nézve egész döbbenetes volt az a fény nyalába, amit a plafonra vetített. Történetesen napfény negatív volt a gépemben, úgyhogy jól eltorzultak a színek. Ennek köszönhetően nagy örömmel vettem aztán, amikor előhívásra került, hogy milyen érdekes világ. Hát akkor már csak egy kicsit be kellett segíteni, hogy az a csillár az több alkatrészből álljon. Digitálisan meg kellett egy kicsit kezelni, és létrejött az a székely űrhajó, amely ott valahol az űrben kering állandóan, és akkor elindult és elrajtolt, és azóta is járja útját a végtelen világegyetemben.
azok a struktúrák, azok a épületek, de akár gyárak, akár termelőeszközök, amik az én gyerekkoromban keletkeztek, ez az 50-es évek vége, 60-as évek eleje, és amik arra korra nagyon jellemzőek voltak, és teljesen rányomták a bélyeket, azok most kezdenek eltűnni, felszámolódni, és akkor helyettük megjelennek teljesen más anyagokból, teljesen más felfogás szerint épített épületek, struktúrák, stb. Ezt az eltűnési folyamatot kezdtem el igazából figyelni, és hát egy természetesen ebben van egy óhatatlan nosztalgia is, ugye a letűnt ifjúságom iránt, de ugyanakkor természetesen egy bölcs és derűs belenyugvás is, mert hiszen ez a dolgoknak és a történelmnek a rendje, hogy rétegek eltűnnek, vagy alább süllyednek, és helyettük új rétegek jelennek meg, és ez az örök körforgásnak a része. Engem egy idő után egyre jobban érdekelt a természeti anyagok minőségének, titokzatosságának a visszaadása, egyfajta mimézis. És rendkívül öröm számomra, amikor úgy érzem, hogy a kísérleteim és a véletleneknek az összjátékába ilyen hatások jönnek ki, hogy ezt a természet csinálta, a többit én csináltam. Tehát egyfajta rácsodálkozás, de alázat is azzal a hatalmas titokkal, ami a létezésben van, és ami pont azeknek a köveknek a különleges textúráján keresztül, és különleges kisugárzásán keresztül megvalósul. Az agyaggal való dolgozás, mintha egy különleges dimenzióba emelni az embert, ahol már olyan kérdések vannak, amelyek nem is tudunk választ adni, de valahol mégis a létezésünknek a lényege. Próbáltam asszociációkat keresni, hogy akkor ez miről is szól, ez, hogy belőlem van persze, de hogy melyikek azok a pillanatok, vagy azok a érzések, amelyek ezekbe összesűrítődtek. Tehát ezért gondolom, hogy mindenki számára így egy nyitott téma ez. A lényeg, hogy ez egy annyiban volt tudatos, hogy úgy éreztem, hogy ebbe a témába, meg ebbe a formaiságba több van, és körülbelül 10 évet foglalkoztam ezzel, és megszületett többek között ez a munka is. Van-e sajátos vonása a magyar képzőművészetnek tekintettel a meghatározó politikai, társadalmi, kulturális vonatkozásokra, hatásokra és azok következményeire a 20. és 21. században? Miként írható le ez a sajátosság, előtérbe állítva az Erdélyben alkotó művészek munkásságát? A regionális sajátosság miben ragadható meg napjainkban? Ezekre a kérdésekre kereste a választ a Transmisszió kiállításhoz kötődő konferencia, melyet a megnyitót követő napon tartottak a Székely Nemzeti Múzeumban. Nagyon érdekes az előadások sorában, ahogy a magyar művészet, nemzeti művészet elméleti vagy technikai, képzőművészeti megoldásait az egyes előadók elmondják. Elhangoznak olyan előadások, ahol a román művészettel való viszony, a népművészeti alapozottság jelenik meg, és természetesen nagyon sok konkrét példát is az egyes előadók bemutatnak, ahol a megszokottan nagyon erdélynek, vagy par excellence erdélynek tekintett művészek, tehát Nagy Imre, Bencédi Sándor, vagy Jészabó Béla mellett a tágértelembe vett kortárs művészeti megnyilvánulások is az európai, illetve a helyi hagyományokra való figyelés is helyet kap. Konferenciát erről rendeztük,
hogy az identitásnak, a provinciának, a magyarságnak van-e létjogosultsága, vannak-e ilyen minőségek megfoghatóan a művekben. Én legalábbis tudom, hogy ez egy nem egyértelműen megválaszolható dolog, de mégis szükségünk van rá, kapaszkodó számunkra, a kultúránkat így tudjuk egybe tartani, szerintem. És persze, hogy ebben a gondolatkörben nekünk fontos az, hogy az összmagyarságnak milyen a művészete, és ez egy nagyszerű alkalom volt, hogy itt egymás mellé kerülnek a dolgok, és hogy akkor ezek hogy viszonyulnak, és ad-e ki együtt valami olyasmit, ami megfogható.